Ismét Ditkron vagyok, és ebben a videóban folytatjuk a Witcher-t. És akkor ne is húzzuk a szót, kezdjük is. Aha. Kicsit igazítok a mikrofonom, bocsánat. Itt talán jobb lesz. Elméletileg. Ja, igen, utoljára itt hagytuk. Abba. Akkor folytassuk is. Ezeket itt kifosztottam? Ezt még nem. Egy. Oké. Ja, igen, tudom, hol hagytam abba. Úgyhogy itt futottam és leugrottam. Azt hiszem. Bocsánat, egy kicsikét fáradt a hangom, csak már reggel van. Tehát ezt nem veszik föl, mert ránk támadnak. Jaj, né, az ott min állt meg. Venk, de át tudunk mi ugrálni is? Bőven. Mondjuk ott már nem. Na, de jó. Tök jó, otthon is vagyunk. Sea Space. Diving. Diving az vetődés? Azt hiszem igen. Nem. Sima ugrás. Ő viszont nekünk kell egy ló. Ja, nem ezt akartam, várjunk. Melyikkel is lehet a lovat hívni? Jaj, véletlenül kajálgatok itt. Nem ez. Megvan. Az X-el lehet. A lovunkat hívni. Ez egy kis map hiba volt szerintem. Slow now. Kis történet. Oké, tehát akkor majd ide kell hoznunk a Griff fejet. Ő hol van a... Ott a lovunk. Hó. Jó. Nem vagyok köcsög. Dehogy is. Én? Miért? Hát csak learatom a termét, hát nem, azért csináltuk, nem? Aztán... Mennyi minden van itt. És még ott is. Lelopok mindent. Ez a legjobb része a játéknak, de tényleg, eddig ez volt a legizgalmasabb. Na jó, nem azért voltak harcok. Na, kis vágás, mire odaérek, szerintem. Itt is vagyok. A vadászhoz kellett mennünk, akivel majd elvileg le fogjuk vadászni a Griffet. Elvileg, de nem biztos még. Tehát akkor nézzük meg. Na. Mondjuk a karddal kopogtatunk, akkor lehet, hogy nem is fog kijönni. Ja, ő nincsen meg, akkor... Ezt értem, hogy kopogtatni kell. Merre kéne menni? Mi?
Elment a vadászni. Hát igen, elment, mint hogy látszik itt annak a nyomok. Itt vannak a nyomok. De még most meg kell vizsgálnom. Hagyjál, majd látom. Azért mondom. Ott is van. De annyira sokáig nem ment el vadászni. Hogy hát annyira messze nem ment el vadászni. Hallod ezt? Nem süket vagyok. Nothing. Az a griff amúgy, amit a második rész... Nem. Ami elől megmentettünk egy falusit, azt hiszem az első vagy a második rész. Tehát az első rész végén, vagy a második rész elején, nem tudom pontosan. Ja, csak azt én elszkipteltem. Mondjuk annyira sokat nem, tehát ezért lehetett látni rajta, hogy mi történt, de... Ja. Megyünk már gyorsabban? Na végre. Hogy oda a terem? Vagy termet, vagy... Ja, most elhasználtam. Védekezni már, hogy semmi ellen harcolok, he. Na végre. Enyém lesz a loot. Nem adok neked lootot. Melyikre mész rá? Ne. Ja, ez nekem nem kell. Jaj. Kicsit csúnya. Aha, értem. Amúgy bocsánat, hogy nem volt mostában videó, de lehet, hogy tudjátok, lehet, hogy nem mindegy, én magántanuló vagyok, tehát otthon tanulok, és most volt a évzáró vizsgám tegnap előtt és tegnap előtt, 2 napos vizsga, és az miatt ugye én nem értem rá, hát bocsánatot kérek. Azt hittem már meszternyi van a lovam, vagy izé nélkül. Na, akkor menjünk is. Egy egyszerűbbnek láttam, hogy én ugrok. Ló azt tud vajon vízben úszni. Ja, amúgy a malomhoz megyünk, ja, ide. Nem. Nem bír vízben úszni. Nem baj, nem probléma. Lökjük bele. Bocsi. Nem direkt, nem erre kellett jönni? De. Mi arra mutat most? Ja, mert egy... Ja, víz alatt egy körbe kell. Ja, igen, szednem... Föl kell szednem ilyen, hogy hívják okat. Tudom most már. Na. Hogy kell lemerülni? Megvan, a C-vel kell.
Gondolom ilyeneket kell összegyűjteni. Még van időm, nyugodtan csinálhatom. Ez itt mi? Jó, szerintem menjünk fel, ennyi elég is volt amúgy. Csak azt néztem, hogy ez mennyi. Oké, na akkor menjünk is. Át. Vagy ki? Nem is át. És akkor gyere már ló. Ez itt volt vég? Vagy ezt vissza fogom nézni videóból. Ez itt volt végig. Nem tudtam. Follow the hunter. Kövesd a vadászt. Hát, hogy kövessem a vadászt, ha itt vagyok? De tényleg. Hogy kövessem a vadászt, ha itt vagyok? Valószínűleg a vadászhoz megyünk most, nem? Vagy nem. Vagy de. Vagy nem. Ide jöttünk. Hú, de szép vérességesség van ott. Ja. Ő kicsit bugos az így, de nem baj. I feel well. Ami nem az van odaírva, de nem baj. Alright. Na. Akkor. Mindent meg kell vizsgálni. Egy camp. Camp az, ahogy hívják. Hogy hívják a campet angolul, várunk. Elfelejtettem. Camp az a... mindjárt mondom. A camp... Ott futott valami. A camp az a tábortűz. Nem tudtad átugrani. Komoly. Na, ezt viszont igen. Na, jössz? Akkor miért nem értem el? Pedig csomóan vannak itt a környéken. Mitől? Mindjárt visszamegyek amúgy a feladatra, de itt... De most fut tőlem. Jó, hagyjuk. Gyere vissza! Gyerünk, na most sikerülni fog? Hát hamarabb elfutott, mint ahogy odaértem volna. Hát igen, ez nem fog összejönni. Akkor hova? Ja, ide kell mennünk. Úgyis erre fogunk menni mondjuk az úton, de nem baj. Ez egy ilyen titokzatos dolog. Ja nem, erre kell menni. Itt föl. Mert csak izével nem lehet felugrani. Ja, hogy hívják? Látással. Ne kérdezzétek miért. Mi erre föl tovább, nem? De. Ja igen, tudom már. És itt ez itt mi? Ez ott mi? Egy kis tüdő? Vagy... igen, az egy kis tüdő, nem? Hagyjuk. Tüdőnek nézem.
Itt egy kis ember. Most nézem csak, az ott mi? Ja, ez a griff, amit mi megsebeztünk. Ja igen, tényleg. És kikeltek a tojásai, de jó. Most komolyan találtam benne pénzt. De jó tudni, hogy ott van pénz. Family leave, just hear the band. Ez például meld, amúgy de úgy magadba beszélsz. Nem is nézek hülyének a barátaid, ha vannak. És komolyan végig kell nézni az egészet. Jaj, egy kis vágás. Vagy nem. Inkább nem vágok, mert csak valaki rá fog szólni, hogy jó, hát ő elolvasta volna, hogy tud angolul is, le tudja fordítani. Akkor olvassa. Én is tudok mondjuk angolul, de nem perfektül, tehát nem annyira nagyon jól nem tudok. Teli van loottal. Összarás. Ott még volt valami, nem? Így itt nincs sem több. De ott is van valami. Ki azt is ki tudom lootolni, azt hiszem. Ugye? Hogy erre kell menni? Nem, merre kell menni? Mit találtam? Hoppá! Mit találtunk? Mit találtunk? Egy kardot. 26-32 damage, ez meg... Akkor ezt itt lecsérjük erre. Hoppá! Na, hát már van is egy új kardunk is. De itt érdemes körülnézni, mert ilyeneket találunk. Arra kell menni. Szerintem még egy feladatot azért megcsinálok, azután így legyen is vége ennek a résznek, de még ezt a feladatot megcsinálom, nem tudom miből áll, de megnézik aztán. Vagy hát lehet, hogy csak le kell adni a növényeket, most így jut eszembe, amiket szedtem így a tó aljáról, hogy csak nem teleportáltak már a nőhöz. Vagy mi lesz, nem tudom. Na, hova kell mennem? Lehet lóval könnyebb lenne? Na így. Ugye azért már minél gyorsabb. Bocs. Te nem fér, te voltál előttem. Én csak nem fértem el, bocs. Azt hiszem az lesz, ugye? Nem, fogadóba. Minek nekünk fogadóba menni? Vissza a fogadóba. Így beszélni kell Izével. Nem. Itt én mit kezdjek magammal? Ja, ide teleportálsz. Jó, értem. Várjál, én lopok közbe. Aztán így nem nagyon marad időm, várjál, csak így lopdosok, bocsi. Na igen, mondjad. Na. De ezek ide teleportálnak?
Na végre. Aha. Aha. Azért, hogy ővele fogunk elmenni, megölni a Griffet. Azt mondja. Nagyjából csak ez a lényege. Team set trap. Jó. Hát... Jó, akkor lesz, ez így belerakom ebbe a részbe. Hogy ezt még megcsinálom, mert ez... Mert ez ezért jobb lesz. Szerintem ő... Mi van? Backspace, mit kell csinálnom? Ez egy jó kérdés, mi? Na sziasztok, inkább ennyi is lett volna ez a videó, inkább nem rakom be ezt, mert túl sokáig fog tartani, és hát ez minek, hogy úgyis túl sokáig fog tartani, tehát nem kell nekünk. Na tehát akkor, ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljatok, vagy iratkozzatok föl rám, ugye, ahhoz, hogy lássátok a videóimat, ahogy kijönnek, és írjatok nyugodtan véleményt kommentbe, hát ugyanis nem megtiltott. Nem megtiltott, tehát nyugodtan írjatok kommentbe véleményt. És akkor ennyi is lett volna az videó. Sziasztok!